Pódi Mária Magdolna boldoggá avatásáért imádkoztak április 23-án Litéren, azon a helyen, ahol 1945. március 23-án egy szovjet katona lövései végeztek a tisztaságát és társait védő munkáslánnyal. Az idei szentmisére több zarándoklat is indult, amelyhez bárki csatlakozhatott. Reggel 7 órakor indultak gyalogosan Balatonalmádiból, Balatonfűzfőről, Sólyból, valamint kerékpárosok Veszprémből dr. Csernai Balázs atya vezetésével. Zarándokok érkeztek még szép számban Litérre az iskolaudvarra, autóbuszokkal Keszthelyről, Tapolcáról, Várpalotáról, Pápáról, valamint számos településről egyénileg is. A szentmisét dr. Udvardi György veszprémi érsek mutatta be, dr. Márfi Gyula emeritus érsek, valamint a jelenlévő egyházmegyés papok koncelebrálásával. Nagy örömmel készültünk az idei esztendőben, mert jó reményünk volt arra, hogy a régi szokásnak megfelelően össze tudunk gyűlni arra, hogy imádkozzunk Bódi Mária Magdolna boldog avatásáért azon a helyen, ahol a vértanúsága történt. Egy olyan példát ad nekünk, ami nem csak régmúlt eseményeket idéz, hanem egy olyan példát ad, ami mindennapi élet számára fontos, hiszen ő minden nap ment munkába, minden nap ment szentmisére, minden nap törekedett, hogy szent áldozáshoz áruljon, törődött a szegényekkel, törődött a kortársaival, egyértelművé tette azt, hogy mi az, amit fontosnak tart, intette azokat, akik nem helyesen éltek, békességet akar teremteni saját családjában is. Óriási ez, és ezért szeretnénk, hogy mind a fiatalok, mind a gyermekek, mind a katolikus iskoláink, mind a plébánia közösségeink számára is ez egy erőforrást jelentsen. Nagyon nagy öröm az, hogy Márfi Gyula érsekelődöm az ő munkatársaival olyan átfogó munkát végzett az egyházmegyei fázisban, hogy Róma ezt az itt keletkezett dokumentumokat örömmel fogadta be, és hiánypótlás nélkül tudta továbbadni a folyamat munkatársai számára. Most az az időszak van, amikor az alapvető dokumentumot állítják össze az ő életével kapcsolatban, megfelelő utánjárással, vizsgálattal, történészek segítségével. Ez a dokumentum elkészült. Ezt követően a teológusok, történészek, más szakemberek fogják közel 20-an felelősen megvizsgálni ez alapján, az anyag alapján az ő életét, és amikor ők remélhetőleg bizonyítottnak látják a vértanúságot, akkor a saját döntéseikkel, javaslatukkal terjesztik föl a Szent Atya felé ezt a szándékot. Reméljük, hogy ez így is történik, és reméljük, hogy majd örömmel vehetjük a hírt arról, hogy a boldogok sorában tisztelhetjük éppen vértanúsága miatt. Imádkozni kell, és ami ilyenkor az egyházmegyének főpásztornak feladata, hogy minél jobban ismertesse meg az ő erényeit, az életét, életútját, hiszen amikor példaként látják maguk előtt a fiatal lány életét, a fiatalok, idősek is, akkor a hit megélésére tudnak gyulladni általa, illetve bátrabban élik meg a maguk hitét. És ezt szeretnénk előmozdítani, tehát hogy minél ismertebb legyen, nem csak az egyházmegyében, országosan is. Milyen jó, hogy néhány évvel ezelőtt boldog avatásra került sor Boldog Brenner János fiatal pap esetében. Milyen jó lenne, ha egy fiatal lány is, a lányok, fiatalok példaképe lehetne. A hagyományoknak megfelelően Kovács Elemérné Mária, Magdi unokahúga mondott verset a szentmise végén, majd a család és a zarándokok elhelyezték a megemlékezés virágait a fiatal munkáslány vértanúságának helyszínén felállított ászobránál. A szeretett vendégség után a megemlékezésre összegyűltek Litér utcáin gyalogosan, énekelve elzarándokoltak Magdi sírjához. Udvardi György érsekatya a sírnál elmondta, hogy Bódi Magdi is az eukarisztiából merítette az erőt ahhoz, hogy minden körülmények között tanúságot tudjon tenni Isten minden gonoszságot legyőző szeretetéről.
az egybegyűltek ebből a szeretetből és Magdi példájából erőt merítve, közösen imádkozva együtt kérték közbenjárását a Fűegyház megyéért, közösségekért és személyes ima szándékokért. Az ünnepség Bódi Mária Magdolna boldoggá avatásáért mondott közös imádsággal és érsek atya áldásával ért véget. A Fiú és a Szent Lélek. Amen.